kívánok mindenkinek, üdvözlök mindenkit. A mai közülés 12. napirendi pontja a főjegyzőasszony javaslata a tiltott közösségellenes magatartásuk szabályozására. Szeretném önöket emlékeztetni, hogy az április 25-i közülése a Jobbik fővárosi frakciója már nyújtott be egy javaslatot a Budapest területén tiltott közösségellenes magatartások szabályozására vonatkozóan. A Fidesz akkor nem szavazott ennél a pontnál, így határozott képtelenné vált a közgyűlés. A főjegyző asszony minden bizonyan nagyon jól végzi a feladatát, nagyszerű jegyző, azonban azt javasoljuk, hogy a rendeletalkotásokat, tehát az ilyesmi rendeletalkotásokat hagyja inkább profikra. Nagyon örülünk neki, hogy a rendeletben sok jelentős dolog kapott helyet, mint például a nem kijelölt helyen való plakátragasztás, vagy falragasztók elhelyezésének büntetése, a járdára lógó faágaknak az eltávolítása büntetés terhe mellett, a házszámtáblák láthatóságának védelme, és még sorolhatnánk például még a rendes sózást téli időszakban, vagy pedig a házak előtti kis füves területeknek a rendbetartását. Ezt mind büntetés alá akarják vonni. Sőt, még javasolnánk azt, hogy minden házszámtábla mellé egy mozgásérzékelős reflektort szereljünk, és akkor nyugodtan hazatalálnak az emberek. Ugyanakkor olyan dolgokkal viszont nem foglalkozik ez a rendelet, amire megalkották. Ezek nagyon fontos dolgok, amiket a rendeletben olvashatunk, de a főváros lakóinak nem ezek a legfontosabb problémái. A társadalomban valóban veszélyes problémák ebből a rendeletből ugyanis kimaradtak. A szexuális deviancia népszerűsítését szolgáló méltóság menetével például nem foglalkozik. Ezt nem kívánom szabályozni. A homoszexuálisok vonulását többségi társadalom ellenzi, elítéli, mert megbotránkoztatást keltenek az emberek. Az olyan obszén viselkedést tanúsító, a vonulásról résztvevők ezzel tehát kimerítik a közösségellenes magatartás fogalmát. Meg kell érteni végre, hogy Magyarország egy konzervatív keresztény ország, ahol a szexuális deviancia nyilvános propagálása és az emberek ilyen formájú provokálása minden formában elfogadhatatlan. Ezért a Jobbik frakció módosító indítvánnyal él a napirendi ponthoz, ami a homoszexuális vonulást illeti, és remélem, hogy meghallgatásra találunk a Fidesz frakció személyében is. Köszönöm szépen! Tovább folytatnánk a sajtótájékoztatót. Az elmúlt 20 év mérlegét megmondva a fővárosi Jobbik és a városvezetés között kevesebb a nézeteltérés, mint általában a Jobbik és a kormányzó párt között. Ennek jó részt az az oka, hogy a főváros tekintetében még a mai napig is taposóaknak tucatjai terhelik a város jelenét és jövőjét is. A fontos meghatározó különbség a fővárosi Jobbik és a városvezetés között azonban az, hogy a főváros mindez idáig nem foglalkozott és nem teremtett munkahelyeket. Ez a legfontosabb, amit ki szeretnék emelni. A fővárosi Jobbik irányítási lehetőséghez jutva nyilvánvalóan elsőként munkahelyteremtésben érdekelt, és ebbe beletartozik a hajléktalan kérdésnek a rendezése is. A munkahelyteremtés, ami nyilvánvalóan a város fejlődését jelenti, és ebben az esetben, ha egy család számára egy vagy két autó vásárlása válik lehetővé, abban az esetben sem tartjuk elfogadhatónak a dugódíjat. Dugódíjról a Jobbik hallani sem akar. Semmilyen alternatívája a dugódíjnak nincs, és nem tartjuk szükségesnek. Fontos itt a sajtótájékoztató keretében a taxikérdésről is beszélni. A taxikérdést a főváros vonatkozásában mi is megoldásként fogalmazzuk meg, viszont azok a megfogalmazások, azok a szakmai érvek, amelyeket a városvezetés eddig letett az asztalra, azok számunkra nem a helyes irányt képviselik. Ennek az a magyarázata, hogy a csomagtartó méret, a köbcenti vagy a kilowatt meghatározás, az nem a jövő útja. A jövő útja a hibrid autók és az elektromos autók, amelyek nyilván ezeknek a feltételeknek egyáltalán nem felelnek meg.
A taxisok tekintetében az egységes szint, azt mivel maguk a taxitársaságok is elfogadhatónak ítélik, így ebbe mi nem foglalunk különösebben állást. Fontos kiemelnem a hajléktalan kérdést, amely tekintetében az elmúlt 22 év egy kudarc. Nyilvánvalóan a hajléktalanokra fordított sok-sok milliárd, az csak felszíni, tüneti rendezése a kérdésnek, már csak azért is, mert ebből a rengeteg pénzből alig egy tucatnyi embert sikerült visszavetetni a társadalomba. A hajléktalan kérdés tekintetében mi nem csak a hajléktalanok esetében, hanem általában munka nélküliek számára is tudunk megoldást. Nyilvánvalóan a fő szempont a munkahelyteremtés, amivel be fogjuk tudni bizonyítani, hogy a főváros képes kiásni magát ebből a helyzetből, amiben az elmúlt 22 év során került. A hajléktalanok tekintetében még kiemelnénk, hogy azért szükséges mielőbb rendezni a kérdést, mert jelen pillanatban köztisztasági bombaként látjuk, tapasztaljuk az ő helyzetüket. Köszönöm szépen!